A szélsőségek városa. Fent a hegytetőn a milliárdosok luxusvillái állnak, odalent pedig 100 000-ek élnek 1,5 négyzetméteren. Milyen valójában ez a város? Ebből a videóból kiderül. Sziasztok srácok, vagy ahogy a hongkongiak köszönnek, Nei hao! A hongkongi második napunkat a metróval fogjuk kezdeni, hiszen a 2-es vonallal át fogunk teljesen menni a víz alatt a Centrál városrészig, azaz a Hongkong szigetre. Meg fogjuk nektek mutatni, hogy mekkora kontraszt van itt a hongkongi életben, hogy élnek a szegények és hogyan a gazdagok. Gyerünk! Meg is érkeztünk ide Hongkong Islandre, ami Hongkongnak a pénzügyi szíve. Szépek a felhőkarcolók, de ami mögöttük van, az számít igazán. Rengeteg kínai cég lépett innen ki a nemzetközi piacra. Ez a város lett a híd Kína és a nyugati tőke között. Itt áll a HSBC központja is, ami egy bank a 19. századból, amikor Hongkong még brit gyarmat volt. Hongkong ereje mindig is az volt, hogy kapitalista rendszerben működött, alacsony adókkal, szabad pénzmozgással, stabil valutával. 1997 után is megtartotta ezt a különálló pénzügyi rendszert. Annyira különleges ez a hely, hogy a világon csak egyedül itt mennek ezek a double-decker villamosok, és most felszállunk az egyikre, és úgy fogunk tovább menni. 1949-ben indult el az első emeletes buszjárat, és azért vezették be, mert Hongkong az brutál sűrűn lakott volt, és hát ez a mai napig így van. Az utak viszont keskenyek, nem tudták szélesíteni vagy bővíteni, így egy ilyen logikával oldották meg, és milyen jól bevált, azóta is működik. Oda középre kellene bemennünk, ahol azok közlekednek, hiszen emeletes busszal mentünk már, de emeletes villamossal még mi sem. Szóval most oda át fogjuk magunkat verekedni, és akkor megpróbálunk egyre felszállni. És közben megérkeztünk a megállóba, de az épület ott mögöttem, az éles sarkakkal a Bank of China-nak az épülete. Ez a Feng Shui szerint mérgezett nyilakat küld a többi épületre, hogy ő tőlük elvegye a tőzsdei szerencsétlenséget hozzon, úgymond a tőzsde világába. És miután felépült, többen is beszámoltak róla, hogy balszerencsés lett a cég, és vannak olyan cégek, amik csődbe is mentek. És ez az épület 1990-ben épült. És vannak olyan cégek, meg üzletemberek, akik több millió dollárnyi pénzt elköltenek arra, hogy megfelelően legyen megtervezve Feng Shui szerint az épület, hogy ne hozzon rájuk balszerencsét. Ilyen fura érzés, nem? Egy villamoson a második emeleten utazni. Eléggé. Leülni nem tudunk sajnos, mert elég sokan vannak. Viszont ide feljöttünk annak ellenére, mert itt mégis csak jobb a kilátás, mint ott lent. Megérkeztünk a HSBC épülete elé, ami azért különleges, mert több acélszerkezetből tevődik össze, tehát hogyha szeretnénk, akkor akár szétszedhetnénk, és az egész épületet egy teljesen másik területen újra fel lehetne ugyanígy építeni. Láthatjuk, hogy nyitott az egész tér itt alul. Ez azért van, mert hogy a hegyek felől kiáramoljon a sárkányi energia egészen a kikötők felé, illetve a tetőn van 2 oszlop, vagy 2 daruszerű valami, aminek szintén van egy jelentősége. Beszéltünk előbb a Bank of China-nak az épületéről, hogy miféle sárkányi energiákat küld itt a szomszédoknak. Na, ők ezt azért tették oda a tetejére, hogy ezeket az energiákat visszaverjék nekik. Természetesen a 2 oroszlán sem véletlen itt a bejárat előtt, nagyon érdekesen gondolkoznak itt az emberek. Megpróbálunk feljebb menni, hogyha feljebb tudunk. 1980 környékén építették, és akkor abban az időben ez volt az egyik legmodernebb épület itt a városban. Oda feltorlódtak itt ezek az emeletes dolgok. A kutya fáját neki. Úgy látom, hogy
Ez az emeletes villamos itt külön ki van bérelve az üzletembereknek, ki is volt rá írva, hogy private hire. És úgy látom, hogy nem csak az, hanem itt az iskolások is egy saját kibérelt kis villamossal mennek, ezen még vendéglátóipari egység is volt ott alul. Nézzek, itt vannak a kutyák a banképület alsó szintjén, ami ugyancsak egy ilyen nyitott tér. Ez valami futóverseny. Láttunk már több futót ma a városban. Aha, kutyákkal mennek. Ez nagyon magáévá akarja tenni a másik. A center épülete előtt van két bika, ami a tőzsdei életben azt jelenti a felemelkedést, illetve gondolom azért tették ide, hogy szerencsét hozzon, ugyanúgy, mint a Wall Streeten, New Yorkban. És most pedig felfele igyekszünk a Central Mid-Level Escalatorhez, azaz a kicsivel rövidebb, mint 1 kilométer hosszú mozgó folyosóhoz. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen gyorsan megy, illetve hogy mennyire fogunk itt a hegyekbe feljutni. És akkor itt ki van írva a táblán, hogy merre, hogyan tudsz eljutni, és mennyi ideig fog tartani. A legmesszebbi távolság az 10 percre van. És hogyha megnézitek itt a mozgó folyosót, akkor a jobb oldalon állnak az emberek, akik nem akarnak haladni, és a bal oldalon pedig tudnának sétálni, akik gyorsabban szeretnének haladni. 135 méteres szintkülönbséget híd alá 3 különböző szakaszból áll, és a világon egyedülálló 800 méter hosszú fedett mozgó folyosóról beszélünk. Reggel 6 és 10 óra között fentről halad lefelé, ezzel elősegítve a munkába járókat, és 10 óra 30-tól pedig este egészen éjfélig felfelé halad, amerre mi most jelenleg tartunk. Közben előkerült már az esőkabát is rám is, mert elkezdett szitálni az eső, és fújt is a szél, úgyhogy magamra öltöttem. Több helyen ki vannak téve ezek a gépek, és sokan lehúzzák az Octopus kártyájukat, hogy a következő utazásuknál majd tudjanak spórolni, visszakapjanak valamennyi pénzt. Szerintem ez nagyon jó, hogyha így gyalogmész, akkor visszakapsz pénzt. Általában 2 hongkongi dollárt adnak vissza, nem olyan sok, de viszont sok kicsi sokra megy, és így ösztönzik az embereket arra, hogy gyalogoljanak, ne pedig mondjuk autóval menjenek, vagy busszal. Minket nagyon pozitívan meglepett Hongkong, és amúgy ez nem egy ország, hanem úgy szokták mondani, hogy Kína speciális közigazgatási területe. Ezen a részen laknak általánosságban a középosztálybeliek, ezt úgy hívják, hogy mid-level, és itt meg lehet nézni például, hogy mennyibe kerülnek itt az ingatlanok. Azt lehet itt látni a táblákon, hogy átlagban a négyzetméter ár ezen a területen 15 és 25 millió forint per négyzetméter. Szerintem az elég sok, nem? 9,5 millió hongkongi dollárért meg tudsz venni egy 46 négyzetméteres kis lakást. Ez pedig egy ilyen kiskert az itt lakóknak. Gondolom nekik itt, akiknek itt van lakásuk, így egy picit ki tudjanak jönni kertészkedni. Ezt is milyen furcsa itt látni, hogy itt vagyunk most egy ilyen zöldövezetben, a hegyoldalban, ahol van egy kis kert, és hogyha megfordulunk, akkor pedig itt van a többszintes iskola, és legfölül pedig ott van a kosárlabda pálya, illetve a sportpálya. Ezt is a hely szűke miatt így tudták megoldani. És hogyha itt a másik irányba nézünk, akkor meg egy ilyen nagyon keskeny, nagyon magas épület van itt, és lehet látni, hogy irdatlan kicsik ezek a lakások. Még nagyon régen ez a Hong Kong Island egy ilyen hegyes, sziklás terület volt, utána a partszakaszokat feltöltötték, hogy kibővítsék a területet, hiszen egyre több ember akart itt lakni, tudjuk, hogy miért. De még most is lehet látni, hogy milyen hatalmas nagy szintkülönbségek vannak, mert nem is tudom, hányadik lépcső az, amin így fel kell jönnünk, hogy odaérjünk a következő úti célunkhoz. Pedig ahogy leértünk, ide lyukadtunk ki a Manmo templomhoz, ami az irodalom, tudás és a háború istene, azt jelenti a Man és a Mo előtag. Ez a legrégebbi templom itt Hongkongban, az 1800-as évekből való, a brit gyarmatosítások idejéből még. Annak idején a diákok ide jártak imádkozni a vizsgáik előtt, hogy szerencsét hozzon,
meg egy pici tudás, illetve a belsejében hatalmas ilyen spirálok vannak, ilyen spirálfüstölők, amik hetekig égnek. Ez igazából ennek a templomnak az érdekessége. És most pedig itt vagyunk már a PMQ-ba, azaz a Police Merit Quarters-ba. Ez az épület régen a rendőröknek és családjaiknak az otthonául szolgált. Az épület alatt régi iskolaromokat is találtak, amit a mai napig meghagytak megtekinthető állapotban. Illetve itt ezekben a lakásokban már nem laknak rendőrök, hanem ez lett Hongkongnak a kreatív központja, és rengeteg startup található itt, illetve művész kiállítás, valamint boltok. A kis meredek utcák azok így néznek ki. Rengeteg kis picike üzlet van, designer márkák, ékszerüzletek. Nagyon szép részek vannak itt a városon belül, ahogy sétálunk. Szép kis terek, kis szökőkúttal, virágokkal, nagyon tetszik. És ezek azok a masinák, amivel az Octopus kártyát fel lehet tölteni. A legtöbb metróaluljáróban ingyenes, kulturált körülmények között jó kis WC-k vannak, szóval, hogyha útközben el kell menni elvégezni a dolgotokat, akkor arra is van lehetőség. És még egy érdekesség itt mellette, a lifthez szépen itt fel van festve a földön, hogy hol kell, hogy sorba álljál. Most egy nagyon ikonikus épületnél vagyunk, a Parker Estate-nél, ami arról lett híres, hogy az 1970-es években épült, és több mint 2000 lakás található meg benne, és körülbelül 10 000 ember lakja. Amikor az 1960-as években Hongkongban robbant a népesség, menekültek érkeztek Kínából, megindult az iparosodás, lakáshiány volt, és hát ez a megoldás született. 5 blokk van itt összeépítve, 18 emeletes, és igazából a belső udvara, azt már nagyon sok képen láttuk, a belső udvar egy U alakot formál. A concrete maze of 10,000 souls. Packed into a single courtyard. Looking up the sky disappear. Swallowed by endless windows. Ebbe a hatalmas nagy komplexumba itt alul is be lehet menni, itt az alaksorba, itt különböző üzletek vannak, majd mindjárt oda is be fogunk nézni, de először menjünk itt fel a lépcsőn, nézzük meg, hogy vajon itt lehet-e a belső udvarra eljutni. És azt láthatjátok már a környezetből, hogy itt nem a tehetősek élnek, hiszen a környezet is úgy néz ki sajnos, és lépten nyomon egy csomó szemét van, illetve ilyen régi matracok vannak ide kitéve. Eléggé lehangolóan néz ki az egész épület. Úgy látom, hogy fel van állványozva, és a másik oldalon láttunk olyan megoldásokat, hogy egy kicsit megpróbálták kibővíteni egyes lakásoknak a méretét, ugyanis csak egy ilyen kis előteret csináltak maguknak, hogy esetleg oda ki tudjanak menni a levegőre. De nagyon furcsa itt lenni, és nagyon furcsán néz ki ez az egész. Itt van a mosoda, itt szoktak mosni az itt lakók. Hát annyira kicsik a lakások, hogy nem csak konyha nincs, hanem még mosógépük sincsen. Aztán vannak itt azért ilyen kis üzletek is, zöldségárus, növényárus, vegyesboltok, békák, teknősök, van itt minden. Sokan mondják erre a helyre, hogy ez az extrém urbanizációnak a szimbóluma itt Hongkongban, hiszen tényleg rengetegen laknak itt egy helyen, és úgy vált ismertté, hogy sokan idejöttek és csináltak az Instagramra képeket, illetve néhány filmnek a helyszíneként is szolgált. És akkor most átjöttünk ide a másik oldalra, a másik U alakú épülethez. Ez is ugyanúgy néz ki, mint a másik oldal. Ugyanúgy körbe le van fedve, és minden ugyanúgy néz ki. Egy helyi segítségét kértük, hát ha be tudunk menni, azonban ez a terv nem sikerült. De van valami, ami még ennél is rosszabb. Hongkong zárt ajtói mögött emberek ezrei élnek az úgynevezett ketrec lakásokban. Adott egy apró 50 négyzetméteres lakás,
amit falemezekkel, drótokkal, 30-40 apró fülkére osztanak fel. Ezek a fülkék körülbelül akkorák, mint egy koporsó. Egymásra pakolva a plafonig. Ott alszol, ott eszel, ott van mindened. 30-40 idegennel megosztva. A betonrengeteg mélyén emberek ketrecbe zárva küzdenek a túlélésért. Így, hogy borongós az idő, meg esik az eső, így mutatja meg ez az épület az igazi arcát. Olyan, mintha egy futurisztikus filmben lennénk benne. Bemegyünk az alagsorba, amit itt az előbb láttunk, mikor mentünk az épület udvara felé, hiszen oda bárki bemehet, és akkor nézzük meg, hogy milyen üzletek vagy éttermek találhatóak ott. Szép kis piac van itt. Nagyon jó, szép kis termékek vannak, oda nézd mekkora gyömbér meg minden. Kell is ennyi embernek. Ez egy ilyen nagyon szép áruk vannak itt. Minden, zöldség, gyümölcs, hús, halak. Természetesen frissen élő halak vannak itt. Igen, minden frissnek néz ki. Ezek meg angolnák, igaz? Nem, Igen. kígyó. Kígyó? Vízi kígyó. Nem kígyó? Ilyen szépek az áruk, és akkor itt van a tészta, rizs, szárazáru. Menjünk akkor a másik irányba is el. Itt vannak bal oldalt húsok, még több hal. Ez az angolna szerintem. Ja, ez az angol, akkor az kígyó volt. Aztán vannak itt kígyó mintájú halak. Ne kérdezzétek pontosan, hogy ezek milyen halak. Olyan halak vannak, amiket még életben nem láttam. Igen. Nagyon szépek, nagyon szép termékeket lehet itt venni. És ez csak egy sima kis piac. Nem is gondoltam volna, hogy ilyen szép. Gyönyörűek a halak. Csak ugye azt sajnálhatja az ember, itt a tintahal, azt sajnálhatja az ember, hogy ezekben a kis lakásokban kb. Konyha sincsen, vagy azt is esetleg az ágy alá rejtik, és ezeket a finom, friss termékeket, ezeket a friss alapanyagokat nem tudják kellőképpen szerintem feldolgozni. És ez nagyon rossz. Szóval a lehetőség adott lenne, de nem tudnak vele élni. Itt van az átjáró a másik épületbe. Ez meg egy ilyen, nem is tudom, kis üzletek vannak itt. Kis bolt is van, fel lehet vásárolni. Teljesen más hangulata van itt ennek az alsó térnek, mint hogyha kimész, és akkor kívülről látod az épületet. Megint erre a double-decker villamosra, hogyha itt vagyunk, akkor kiélvezzük minden percét ennek a városnak, és most igyekszünk felfelé hamarosan a kilátóponthoz. Azért ez is tök nagy élmény volt, hogy ilyen double-decker villamossal mentünk szerintem, és tök érdekes az a rendszer, ahogyan tudod ezt használni. Az a lényeg, hogy hátul szállsz fel mindig, és akkor nem érinted oda még a kártyádat, leszállni pedig mindig elő kell, akkor viszont oda kell érintened, és ez így működik ez a rendszer. Tehát picit másképp, mint a többi tömegközlekedési eszközön. Igen, tök jó volt így végigmenni. Kicsit megpihentettük a lábainkat, most pedig a Peak Tramhez, azaz ami felmegy így a egyik magaslati pontjára ennek a Hongkong szigetnek, ahhoz a villamoshoz igyekszünk. Szóval most, hogy megmutattuk az árakat, ezzel a hegyi villamossal fölmegyünk oda a buszhoz, és 9 hongkongi dollárért felvisz minket a hegyre. Szóljál, hogyha látod az egyes minibuszt, az visz minket fel. Itt ment el, meg se állnak ilyenkor, amikor tele van, hallod? Mi lesz így? És a következő az 3-4 óra múlva jön. Ez ilyen olcsó húsnak híg a leve szituáció? Most a 3-as minibusz jön, előtte meg egy másik, és nézd, csak ott világít neki elől egy piros rész, full. 3-as minibusz, az megáll, de nekünk meg az nem jó. Bocsi! Ja, más fölszáll rá.
Gondolom ő leintette. Mérgemben megiszok egy sört. Aj, de gyönyörű hangja van. Glúgy, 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 glúgy. Egészségetekre. Szerintem tovább nem várunk, nem? Most akkor menjünk. Akkor ez van. Megyünk a hajóhoz, még mindig nagyon esik az eső, de ezeken a helyeken, ilyen felüljárókon lehet így szépen menni, így, szépen, és nem ázol el. És közben meg nagyon jól néz ki. Ez is ilyen, nem is tudom, ilyen, mint hogyha a jövőbe lennél. És így nézem a kameraképet, elég jól néz ki ott is, szerintem. Igen. És azért nem mellesleg tök jó, hogy elhoztuk magunkkal az esőkabátot. Ez az esőkabát olyan, hogy esik az eső, de nem zavar, mert lepereg róla. Most kínai turista vagyok. Wow! Wow! Fú, nagyon jól néz ki a kutyafáját neki! Ez a jobb oldali, ez az éles Bank of China. Amúgy nagyon futurisztikusan néz ki. Ez itt mellette meg egy másik felhőkarcoló, ennek nincs neve. Biztos van, csak nem tudjuk. Akkor púpos épület. Living in the luxury, standing so proud. Sky towers made of glass and steel, glass and steel. Look a little closer, the contrast is real, contrast is real. Rolex shining, but the streets are cold. Jó az irány, és már itt is fedett helyen megyünk. Már mindjárt odaérünk. Közben itt, hogyha kikukucskálunk, akkor még mindig ilyen tök jó látvány van a felhőkarcolókra. Ide értünk a kikötőhöz, és hú, milyen régi hajó ez. Meglátjuk, hogy jó helyen járunk-e. Azt mondták, hogy a 7-es mólóról indul, vagy dokról indul a hajó. A tegnapi videóban meséltünk róla, hogy vannak, akik így leszólítanak, hogy menjetek hajózni, meg korlátlan ez, az, amaz, de szerintem ez is ugyanolyan jó élmény, hogy így átmész csak egy sima kompal, és sokkal olcsóbb, aztán meg azt veszel magadnak inni, meg enni, amit szeretnél. Megkérdezzük, hogy le lehet-e csippantani a Visa vagy Mastercardot. Hello sir, can we use the card? Okay. El is indultunk. Most ültünk le, és már megyünk is. De amikor már fönt voltunk, már jeleztek, hogy hamarosan indul a hajó, és akkor elkezdett mindenki egy kicsit gyorsabban menni. Most szerencsénk volt, hogy így klappolt. És az ülések is úgy vannak megcsinálva, hogy itt a korlátot menetirány szerint meg tudod változtatni. Csak fogod, átbillented, és menetirány szerint ülsz. Most megint egy más perspektívával fogjuk tudni megmutatni nektek a Hongkong szigetét, azaz a Centrált, a Peaket, a felhőkarcolókat. Before you go, well, there's something I could have said to make it all stop hurting. It kills me how your mind can make you feel so worthless. So, before you go, there's something Kb. 7-8 percig tartott ez az egész átkelés, és át is értünk. Most kötünk ki, és akkor mindenki lepattan a hajóról, leszállunk, és akkor haladunk tovább. És akkor most, hogy áttértünk a hajóval,
Már Kowloon városrészben vagyunk. Ez az utca, amin most sétálunk, úgy hívják, hogy Canton Road, tele van luxus üzletekkel, amerre csak a szem ellát, és sehol egy szemét az utcán, mert rendben tartják, folyamatosan takarítva van, úgyhogy ez így nagyon szimpatikus. Újra megpróbálkozunk azzal, hogy feltörünk a csúcsra, úgyhogy itt van az egyes minibusznak a megállója ennél a Hong Kong Stationnél, és akkor elvileg ez fog minket felvinni. Múltkor az kimaradt, de azért mégiscsak szeretnénk megnézni ezt a kis csúcsocskát. Elvegyülve a helyiekkel feljöttünk a busszal, össze-vissza mentünk az utak között a kis minibuszunkkal, és mi is ez a Peak? Hát Hongkong Islandnek a legmagasabb pontja, 552 méter magas, és régen a 19. században a gazdag britek ide jöttek fel, itt laktak a környéken, ezen a ponton, és mára is megmaradt ez a gazdagoknak a lakóhelyeként. Úgyhogy itt van ez a hatalmas nagy kontraszt, hogy ezen a Peaken ilyen luxusvillák vannak, a legtetején, meg hát össze-vissza elvétve a hegyen lehet látni, több mint 1000 négyzetméteres telekkel, a városban pedig sokan ilyen 10-20 négyzetmétereken laknak. És ami még nagyon fontos információ erről a helyről, hogy rengeteg túraútvonal indul innen, hogyha van elég időtök itt Hongkongban, akkor elmehettek itt a Peakről is több irányba túrázni, és amit említett a Merci, hogy a 19. században itt laktak a milliárdosok, az időjárás miatt, hiszen itt fönt jóval hűvösebb van, nézzétek meg, hogy a felhők fölé jöttünk fel, igen, és nem csak ez volt a lényeg. A 19. században akkor nagy volt a veszélye a maláriának. Igen, ezt akartam és mondani. míg lent szenvedtek az emberek a maláriától, itt fönt is szépen el voltak a hegyen ezek a gazdag emberek. A kis úri népek. És ez annyira elit ez a terület, hogy a világ leggazdagabb emberei laknak itt. Ez a minibusz amúgy, amivel feljöttünk, a helyieknek a közlekedési eszköze, akik egy picivel lejjebb laknak, őket szokták általában ide felhozni, illetve a filippineket, akik a gazdagoknak dolgoznak. És ez úgy történik, hogy heti 6 napot dolgoznak, egy szabad napjuk van a héten, és azon az egyetlen egy napon nem tudnak hova menni, ezért a városban összeszoktak gyűlni, beszélgetnek, piknikeznek, videót csetelnek az otthoniakkal, stb. És mindezt parkokban és metró aluljárókban teszik Igen, meg. és nagyon-nagyon sokan dolgoznak itt. Nyilván, hogy sokkal jobban tudnak keresni, és hát közel is van. Úgyhogy ha esetleg kivesznek szabad napot vagy szabadságot, akkor haza is tudnak hamar repülni. És amit még tudni kell, hogy ez a busz nekünk 1,80 € került átszámolva, az, hogy ide feljöttünk. Azonban lehet jönni ezzel a hegyi vasúttal, ami a gazdagoknak a közlekedési eszköze volt, nagyon elit volt annak idején, azzal jártak ide fel a hegyre, és napjainkban pedig a turistáknak a kedvenc közlekedési eszköze. Nagyon-nagyon szép a kilátás, hogyha valaki esetleg azzal jön, és az egyik legmeredekebb hegyi vasút itt a világon. Kimondottan hűvös van itt fent, még lent kellemes idő van, így esőben, eső után. Itt fönt egy jó 4-5 fokkal hűvösebb van jelenleg, és még a Merci kabátban én pólóban vagyok, és kicsit fázok. Vedd fel a kabátodat. De most nem akarom kibányászni az esőkabátomat. Vedd fel, mert meg fogsz fázni Vietnámba. Ilyen új kocsik közlekednek már fel és le, itt is eléggé meg van dőlve, és hát én úgy látom, hogy most ezek az emberek itt menetirány szerint ellentétesen fognak menni, tehát tolatni fognak. És amúgy, amit még érdemes tudni erről a környékről, hogy a négyzetméter árak azok körülbelül 80 000 és 150 000 hongkongi dollár között vannak. Úgyhogy nagyon-nagyon drágák. Aztán, hogyha ide feljöttök, akkor itt is van lehetőség, több lehetőség enni vagy inni valamit. Itt van például ez a jó kis bár és étterem. Itt vannak különböző italok, gin tonicok,
saláták, köri ételek, tanduri csirke például, illetve különböző szendvicsek. Na, bejöttünk, közben a kis szendvics még a reggeliről megmaradt a zsebembe, úgyhogy egy kávé az pont jó lesz hozzá. Ez egy aranyos kis hely. Amúgy be is lehet oda ülni, de mi most nem ülünk le. Csak így szépen valamit eszik-ézünk. Jól néznek amúgy ki a cuccok. Mennyi a kávé? Van 3 fajta méretben, mondjuk espresso ugye 28. Jó, a kicsi, nem? Van latte, cappuccino, piccolo latte, flat white, van itt minden. És itt vannak kitéve, hogy Kérjük melyik. a középsőt. Középső, egy cappuccino, Aha. az 47 hongkongi dollár. Jó. Nem tudom, mit csinálok. Lassan készül a kávé. Hát most folyik a tehenet. Most pedig szépen megyünk vissza a kis minibuszunkkal, nekünk ez tökéletesen megfelel. És akkor visszavisz minket oda, onnan jöttünk. Átjöttünk Hongkong egyik kis szigetére, és ezt a részt úgy hívják, hogy Aberdeen Floating Village. Ezt szeretnénk megnézni, megmutatni. Tele van itt az egész öböl halász hajókkal. A sziget nem fekszik messze Hongkong szigetétől, hiszen itt ezek a házak már a másik szigethez tartoznak. Ez a kis vizes rész, itt ez az öblös vizes rész választja el. És ez a híd köti össze, ezen lehet autóval, illetve metróval átkelni. Ezen a részen javarészt a középosztálybeliek élnek, halászattal foglalkoznak, és milyen érdekes látni, hogy ilyen rész is van itt Hongkongban, nem is gondoltam volna. Ott pedig hátul van egy ilyen régi úszóerőd. A képeken nem így nézett ki, eléggé le van pattanva. Nézzétek meg, hogy milyen hosszú ez a csónak. Nagyon érdekesen néz ki itt ez a rész és ez a belseje. De fura alakja van ennek a kis hajónak. Olyan, mintha segbe rúgták volna. És ehhez a részhez tartozik egy ilyen helyi piac is. Hát olyan kellemetlen szagok keringenek a levegőbe. Itt egy láb, és nézd, konkrétan lekapták az egész fülét. Ez nem olyan kellemes piac, ide szerintem a helyiek járnak. Itt van Az egész orra. malacnak az orra. szerencsétlenül. A húsok nem néztek ki jól, de ezek a halacskák, ezek nagyon finomnak tűnnek. Frissek. Rendben van. Jelenleg itt vagyunk Kowloon városrészben, ahol a hongkongi valóságot láthatjuk, mármint lakhatás terén, ugyanis itt rengeteg helyen megtalálhatóak az úgynevezett ketrec lakások, amikor egy nagyobb lakást felosztanak 10-20 egyenlő részre, és körülbelül 1-2 négyzetméteren belül laknak az emberek, tehát nagyon-nagyon kicsi helyen, közös konyhájuk van, közös fürdőszobájuk, mondhatni, hogy embertelen körülmények között. Ez azért van, mert Hongkongban az egyik legdrágább az ingatlanok vagy a lakásoknak a bérlése, és ezt a megoldást találták, mivel nagyon sokan vannak, kevés a hely, nagy általánosságban férfiak lakják, emeletes ágyakkal van berendezve, egymás hegyén hátán vannak, és ezért hívják úgy, hogy ketrec lakások, mert hát úgy néz ki. A négyzetméter árak az egekben vannak, és egy ilyen lakás 10-15 000 hongkongi dollár is lehet havonta. Még nem is tűnik fel, hiszen jobbnál jobb éttermek, illetve szuvenírüzletek vannak itt. Viszont amint felnézünk, láthatjuk ezeket a régi épületeket, hogy annyira nincsenek jó állapotban. És hát a városnak most azon részén járunk, ahol viszonylag szegényebb emberek élnek, és hát ezért olyan dolgokra is vetemednek, amire nem kellene, és nem arra gondolok, hogy isznak, cigiznek vagy drogoznak az emberek, hanem arra, hogy mondjuk férfiak, de leginkább nők olyanra vetemednek, hogy szexuális szolgáltatásokat is nyújtanak, és itt is, hogyha végig sétálunk az utcán, akkor elég sok ilyet lehet látni. Sikerült találnunk egy ilyen levesező helyet, és akkor ez csirke alapnével van az enyém, vannak benne zöldségek, rizs, paradicsom, gomba, pakcsaj, meg nem tudom, de amúgy nagyon jó illata van és jól néz ki. Jó étvágyat!
Ezután elhagytuk Hongkongot, a repülőnk pedig már Vietnámban landolt. De mielőtt jönnének a vietnámi részek, még megmutatjuk nektek a kaszinóvárost, Makaót és Kína tech központját, Shenzhen-t. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, iratkozzatok fel, és találkozunk a legközelebbi részben. Ne felejtsétek el, hogy itt még nincs vége az útnak, megyünk Vietnámba, Szingapúrba, és a továbbiakban majd kiderül még, hogy hova. Sziasztok!